Áprilisban is sok programmal várják az érdeklődőket a budapesti Fonóban. A hegedűkészítők szalonján például a legnevesebb hazai mesterek mutatják be hangszereiket egy hétvégén keresztül. Ezeket akár ki is lehet próbálni. De érdekes programokból addig sem lesz hiány. Most csütörtökön a Kaliforniából származó Vadalma együttes ad koncertet. Ezekről is szó lesz a következő percekben. Így van, vendégem Berec István, a Fonó népzenei igazgatója, és Bodzai Zina népdalénekes a Vadalma együttesből. Jó reggelt, sziasztok! Jó reggelt! Akkor egy picit a hegedűkészítők szalonjáról, ugye egy hétvégén keresztül lehet megcsodálni ezeket a hangszereket. Kik fognak itt bemutatkozni? Meg lehet ismerkedni azzal is, hogy hogyan készül egy hegedű például? Fiatal hegedűkészítők, fiatal és elismert hegedűkészítők hozzák el legszebb munkáikat, meg készülő félben lévő. Igen, alkalom nyílik a beszélgetésre is ezekkel a hegedűkészítőkkel. Nyilván a nagy műhely titkaikat nem itt fogják elárulni, de mivel 10-12 a legtehetségesebb hazai hegedűkészítőről van szó, ezért elég jó terep nyílik arra is, hogy az ember összehasonlítsa ezeket, és úgy tűnik az elmúlt években kialakult, hogy a hegedű művészek színe java is megjelenik afféle hangszervizit céljából is, úgyhogy hál' Istennek ez bekerült a köztudatba. Ugye lesznek majd ehhez kapcsolódóan koncertek is, de akkor egy picit arról, hogy ugye itt van velünk Bodzai Zina, és a Vadalma együttest, ha minden igaz, akkor most hallhatja először majd a hazai közönség, viszont Berec István már hallotta őket Kaliforniában. Volt szerencsém, és hát hihetetlen, nem is tudom, hogy honnan kezdjem, hogy egy San Franciscóba született lány, akinek ugyan a édesapja révén magyar vér csörgedezik az ereibe, de ő már kint született, és ő már teljes mértékben amerikai állampolgár, és a zene visszamagyarítja tulajdonképpen, legegyszerűbben így lehet fogalmazni. 8 hónapos terhesen és a 3 éves kislányával az oldalán nekivág mezőségnek, meg az erdélyi moldvának, hogy gyűjtsön, amire 20-25 éves edzett fiatalember is nehezen képes, és 2 olyan zenésszel veszi körbe magát, az egyik, aki Stinggel muzsikál, és kiváló hegedűs, elismert, klasszikus, és bármilyen műfajban kiválóan játszó hegedűs, és egy kiváló csellistával. Tehát első szempontként egy hihetetlen marketing Magyarországnak az, hogy egy San Franciscói lány magyarrá tesz a népzene, és ez modellként is üzemelhet máshol. A másik meg, ez akkor is érdekes lenne, ha gyenge zenét csinálnának, de olyan kiváló zeneszerző a Zina, a magyar népdalt felhasználva, olyan zenét képes tenni, ami azt hiszem, hogy messze-messze irányadó a hazai világzenei alkotóknak is. Zina, mit szólsz ehhez a dicsérethez? Hát az egy gyönyörű dolog, nagyon kedves. Honnan jött ez a szeretet, ez az elhivatottság a magyar népzene iránt? Hát ide jöttem felnőttként tanulni a népdalokat, és ezelőtt kerestem, mert gyerekkoromban zongoráztam, Bartók játszottam, és mint zeneszerző is a Zeneakadémiában tanultunk a Bartók, de tudtam, hogy az már feldolgozás, és mi az eredeti, tudtam, hogy gyűjtés volt, és nem tudtam találni, és kerestem, és ide jöttem, hogy találjam, és amíg találtam, látom, hogy nagyon gyönyörű ez, és hiányzik nálunk Kaliforniában. Akkor és ugye ez lesz az első itthoni közönség előtti fellépésetek a Vadalma együttese. Mit fog majd hallani a közönség? Hát mi úgy próbálunk tartani a népdalokat tiszteletben, és saját kísérlet csinálunk, hogy most mondtam Pityúnak, hogy mint a népdal, a gyémánt és a kísérletet a fény, hogy hogyan más ráesik a fény a gyémántnak, akkor más, ahogyan csillog, és úgy egy másik szempont adunk. Más színeket hoz. Igen, és úgy új szempont tudunk adni talán, hogy mi nézünk a népdalokat. Tehát ti megtartjátok az eredeti népdalt, és a kíséretet adjátok ti magatok. Igen, és van, amiben mi hagyományos, van, ami saját, ami komponáltam, és van, ami improvizáció. Az is különlegesség, hogy a legtöbb népzenefeldolgozás itthoni téren a könnyű zene felől közelít.
A Zina pedig komoly zenét, klasszikus zenét végzett zeneszerző, és ha lehet hallani, hogy ott van a barokk zene a fejében, mikor földolgoz zenét, tényleg gyönyörű muzsikát szerez az ember, a legvadabb ortodox népzene szerető fanatikusok is, mint én. Én is azt mondom, hogy az ilyen feldolgozásnak helye van, mert olyan szép zenét szerez belőle. Itt most hallunk is pont egy kis ízelítőt adnak a nézők. Mit szól az amerikai közönség? Egyáltalán mennyire, én azt gondolom abból, amit elmondtál, hogy te egy ilyen missziónak is tekinted ezt. Igen, az nagyon-nagyon fontos nekünk, hogy nem csak a magyar közösségben játszunk el ezek a dalok, hanem mindenkinek, azért sok-sok különböző koncerthelyen játszunk, és az nagyon szép dolog, hogy mindig magyarázom egy kicsit a szöveg, a gondolkodásmód, honnan származnak ezek a dalokat, és mindenki tanul belőle valami, és mindig a koncert végén mondják, hogy ja, soha az életemben nem hallottam a magyar népzenét, és gyönyörű, és nem is tudtam, hogy hol van a Magyarország. Ugye azért ez egy nagyon szép dolog, és nagyon szeretnek, az mindig, hogy érdekelnek, kíváncsiak, igen. És egy picit talán megismerhetik a magyarokat és Magyarországot is, hiszen a népdalainkban ugye rengeteg szokás, rengeteg minden el van mesélve. És van, aki úgy gondolja, hogy nem érdekes mindenkinek a világon, csak a magyaroknak a diaszporában, de ez nem igaz, mert mindenkinek nagyon érdekel. Gyakran léptek föl egyébként Amerikában? Igen, mondjuk minden hónapban valahol, ez változó, de igen, sok koncertet adunk. A zenésztársaid hány zenekarba játszanak? Csak hogy körülbelül Hát nem is tudok számolni. 10 valamennyi. Tényleg nagyon felkapott és kiváló zenésze. És számunkra tehát hihetetlen, hogy 2 ilyen tehetség, 3 ilyen tehetség, tehát tényleg úgy, hogy a másik 2-nek még köze sincs Magyarországhoz, idejüket és energiájukat arra szánják, hogy ezt a zenét megismerjék. Őket könnyű volt egyébként? Könnyen beszippantotta a magyar népzene? Az nem értettem, hogy könnyen megszerették? Nagyon, mert ahogy nézem, ami zenéleg érdekes, azért az adtam nekik eredeti felvételek és dalok, ami látom, hogy mint egy zenész az nagyon érdekes, nem csak aki érti a szöveg, és azért ide nagyon könnyen szeretik. Hát gratulálunk nektek, sok sikert a koncerthez, és hát ehhez a misszióhoz is, amit ti ott folytattok a tengeren túlon. Köszönjük, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen.